tanszékén tanítottam, és most egy tanyán élek, 3 fiammal, asszonkával, ez a ház a mi házunk, se villanyunk, se gázunk, tehát mindenféle közmű nélkül, és hát állatokat tartok, növényeket, és ugye sok év egyetemi tanítás után úgy gondoltam ezelőtt 14 évvel, hogy az életet fogom szolgálni, eleget szolgáltam a halált, ember egyszerre nem tud 2 urat szolgálni, úgyhogy kiköltöztem tanyára, és most ezeket csinálom én is. Idén több mint 1000 fát elültettünk már, és minden évben ezt csináljuk. Egy homoksivatagot vettem annak idején, egy nagyon rossz talajt, és az volt az álmom, és még most is az álmom, hogy ebből egy paradicsomkertet csináljak. Egy kérdés rögtön az elején, hogy hányan vannak itt helyiek? Helyiek. Tehát aki itt született. Ja, rögtön mindenki, jó? Hányan vannak itt, jöttentek? Jó, na most azt akarom elmondani, hogy körülbelül ez a jövő. Tehát a vidék az még megy lefele mélyrepülésbe, egyre jobban elhűl, egyre inkább előkerül ez a vegyszeres mezőgazdaság, ez a gépész-vegyész lett a parasztból, ül egész nap a légkondicionált John Deere-ba, és fölveszi a támogatást. És ott van az ellenpólus, aki már megjárta ugye a tékozó fiúnak az útját, már volt a disznók vájánál, városba lakott, és tudja, hogy oda többet nem vágyik. És ezekre az emberekre lehet a vidéknek a jövőjét alapozni, és ezekre kell. A másik, amit mindenképpen el akarok mondani, hogy soha ne higgyétek el, hogy egy fecske nem csinál nyarat. Mindig mindenkit ezzel hűítenek, hogy hát úgyse tud semmit csinálni, mert egy fecske nem csinál nyarat. Mindig egy fecske csinálja a nyarat, aki a megfelelő időben, megfelelő helyen, megfelelő hittel azt mondja, hogy mostantól nyárra. Gondoljatok Gandhira, ugye egy 40 kilós faszi volt, egy ügyvéd, és semmi esélye nem volt a brit gyarmatbirodalom ellen, de azért csak leküzdöttek. Vagy amit most láttam ki Indiában, egy csodálatos példa, volt tehát Indiában vannak olyan tartományok, hogy a leánygyerekeket, amikor megszületnek, megfojtják, mint a macskát. És ezt azért, mert a leány az hozományt visz, a fiúgyerek meg hozományt hoz. Tehát vannak olyan tartományok, hogy 1:5 már az ivararány. Na most ez az ember, ennek egy szem leánya született, az is meghalt korán, és elhatározta, hogy ő ezt meg fogja változtatni. És kitalált egy olyat, és megint ugye érdekes módon egy gyümölcsfát, kitalált egy olyat, hogy azt hiszem, hogy 111, már nem vagyok biztos a számba, de hogy 111 gyümölcsfát elültet, amikor leányzó megszületik, 111 csemetét, és mire az a leányzó eladósorba kerül, az egy komoly gyümölcsliget, egy komoly hozomány, és bármelyik férfi szívesen veszi. És ebbe a tartományban már helyreállt az ivararány. Ez megint egy ember volt. Tehát soha ne higgyétek el ezt, hogy nem lehet, nem szabad, úgyse engedik, stb. Tehát ezek a közhelyek, ami folyik a csapból, meg a médiából, meg a kötelező oktatásból, nem lehet fénynél sebesebben repülni. Akkor miért van ott a népmeséinkben? Miért van ott minden szerves tudásban, hogy repüljek édes gazdám, mint a szélvész, ugye mechanikus sebessége, mint a villám fénysebességgel, vagy mint a gondolat. Igenis lehet, mindent lehet. És a kertekről még egyet szeretnék mondani, ami rendkívül fontos, hogy a kert az ember és az Istennek a találkozásának a helyszíne. És így kell csinálni a kertet, és akkor működni fog. És ha te ott találkozol az Istennel, akkor nyilván nem fogod vegyszerrel teleszórni, és nem fogsz kiirtani belőle élőlényeket. És akkor egy pár szót szeretnék arról, én nagyon fontosnak tartom az Anasztázia könyveket. Ugye ez egy 20 évvel ezelőtt előkerült, tulajdonképpen szibériai népektől származó tudás. Én nagyon fontosnak tartom ennek a látnokasszonynak, vagy sámánnak, vagy tök mindegy, minek nevezzük, van egy pár egyszerű alapelve a kertekről. Tehát ő azt mondja, hogy minden megváltozna a világon. A környezetszennyezés, a betegségek, a boldogtalanság, a depi, ugye? Ma a tipikus városi úri huncutság a depi. Depis parasztot nem láttatok még, és nem is fogtok. Mert nincs ideje depizni, érted? Mert az életet szolgálod, akkor nincs időd depizni. A depi az egyszerűen egy céltévesztés. Na tehát ez mind megszűnne,
hogyha az emberiség zöme az kiköltözne 1 hektáros, figyeljetek minden szóra, mert fontos, önellátó családi birtokra. És ennyi az út. Ma 1 hektár föld 1 és 2 millió forint között van, egy ilyen fostos Suzuki-nak az ára. Akkor miért nem merjük megcsinálni? 1 hektár az azért fontos, mert bármilyen talajkörülmények között és klimatikus körülmény között 1 hektár eltart egy családot. Úgy tart el, hogy etek. Tehát nem az, hogy pénzt ad, és akkor mobil ilyen simogatós telefont veszel rajta, meg John Deere-t, de életben tart, élelmet ad. Pénzt nem ad, azt úgy kell lerabolni mindig a földről, de élelmet ad. Tehát ezért fontos az 1 hektár, és azért fontos, mert nem tudsz rászaporodni, nem fogsz John Deere-t venni a hozadékából. Az önellátó az azért fontos, mert ma mindenki, azért tartunk itt, mert mindenki fél, mindenki gyáva és mindenki lusta. Értitek? Nem azért nem mertek megélni a kétkezetekből, ahogy évtizedeken át volt, hogy a tájból éltünk, mert nem tudtok, hanem azért, mert gyávák vagytok. Mert munkahely. Ezek ilyen fétisek, ezek belénk programozott vírusok. Munkahely nélkül nem lehet élni. Társadalombiztosítás nélkül nem lehet élni. Kötelező oktatás nélkül nem lehet élni. Hát akkor eddig hogy éltek az emberek? Tegye föl mindenki a mutatóujját, gyorsan. Tegye föl mindenki a mutatóujját. Jó, 3-4 mutatóujj volt az egész társaságban. Az emberek zöme ugye a diktálás alapján, a média, a közoktatás, stb. Már tette is föl azt, amit elvárnak tőle, igaz? Na így élünk, így létezünk, és ebből kell kilépni. És hadd mondjak el egy nagyon fontos dolgot, a mi kultúránk az az úgynevezett keresztény kultúra. Ebben nem nagyon akarok belemenni, csak egyet vegyetek észre, nagyon fontosak a szimbólumok. Tehát régen az emberiségnek a legrégibb szimbóluma az az úgynevezett köroszt. Tehát találtak egy lapos kavicsot, és belekarcoltak egy ilyen köroszt. A köroszt, ennek semmi egyéb jelentése nincs, mint hogy légy középen, légy önmagad. Az légy, aki vagy, érted? Nem az, amit elvár tőled az anyósod, a társadalom, a szomszédod, a gizinéni, a mit tudom én. Na most ez azt is jelenti, hogyha megnézitek, ugye itt van a lent, ez a fizikai sík, a földön. Itt van a fent, ez a szellemi sík, az atya. Tehát légy középen. De azt is jelenti, hogy a jobb oldal az a női oldal, a bal oldal az a férfi oldal. Nem, jobb oldal az a férfi oldal, a bal oldal az a női oldal. Hogy ebbe is légy középen. Legyél kiegyensúlyozott. Te akkor leszel valódi férfi, hogyha megérted a nőt, belülről megérzed. És akkor leszel valódi nő, hogyha megérzed a férfit. És ma nézzétek meg, egy teljesen más szimbólumot választottunk. Ma egy olyan szimbólumot választottunk, ahol ez följebb csúszott, és berőtt. Nézzétek meg a jelentését, le lehet olvasni. Ez azt jelenti, hogy eltávolodtunk a Földtől. Minden fejbe élünk meg, érted? A szextől a mit tudom én még, már nem etettünk csirkét, hanem van ilyen csirkefarm játék, érted? És akkor fölkelsz éjszaka, baszki, és megeteted a csirkét a monitoron. Érted? És ma így néz ki egy paraszt. És nézd meg, mi a másik. A másik változás, hogy berövidült a dolog. A férfi az nem férfi, a nő az nem nő. Itt kezdődnek a gondok, érted? És akkor jön a pótcselekvés. Tehát ez a szép ebben a világban, hogy én ezt úgy hívom, hogy probléma fenntartó, probléma kezelés, érted? Tehát az a lényeg, hogy hozzál létre egy problémát, amiből te meg tudsz élni. Tehát a gyereknek semmi baja nincs, az megszületnek természetes úton, mint ahogy évtizedekig megszületnek. És ez nem igaz, hogy ekkora meg akkora volt a gyerekhalandóság. Remélem, hogy lassan fel tudjuk rakni a YouTube-ra. Az egyik utolsó Gyimesi bábával sikerült egy riportot csinálni. Körülbelül 4000 gyerek született a keze alatt, és 2 haltak meg. 2. Az egyiket már úgy szedték ki, hogy oszlott, a másik meg olyan gyenge volt, hogy nem bírtak ki a szülés. 2 gyerek, 4000-ből. Miről beszélünk? Megint, tedd föl a mutatót. Hülyítenek minket. És ezt azért mondom, mert ezt el lehet bonyolítani, és lehet belőle egy problémát csinálni, érted?
Tehát van a szülésnek egy természetes folyamata. Az a természetes folyamat, ugye, hogy kibújik a baba, utána megszüli, azonnal a nő a mellére veszi, ugye a töltőre kerül, és utána megszületik a méhlepény, és amikor már a méhlepény korrigálta a szülésnek a dolgait, akkor lehetne elvágni a köldögzsinort. Ez minden természeti lépnél, ez a szülés, ez az isteni folyamat. Oda megy egy férfi, akinek semmi dolga ott az égvilágon, ugye? És nyomjon anyuka, oxitocin, mit tudom én, mi gyorsan, meg golfedzésen van, érted? Megszületik a gyerek, azonnal elvágják a köldögzsinort, és nem adják oda az anyának, hanem elviszik méricskélni, tajszámot kap, oltásokat kap, és mire visszahozzák, addig a gyerek lekési azt, a gyerek és az anya, amit úgy hívunk, hogy bevésődés. Egy életre összesülne az anya meg a gyerek, de megakadályozom ebbe a feladatba, vagy ebbe a folyamatba. És már is ott a probléma. Már is ott a probléma. Az a gyerek az soha nem fog senkibe bízni, az anyába pedig beindul egy olyan biokémiai folyamat, ami a gyász. És el is nevezi, hál' Istennek a szakember ezt a folyamatot, ez a normális szülés utáni depresszió. Figyelj oda, a szülés lenne a nőnek a legnagyobb orgazmusa, és ehelyett depis lesz. Milyen érdekes, nem? És ez mindenne így van, minden nem játszanak a gyerekeink őjátékot, töröm a mákot, csip csóka, mi lesz a következménye? Nem fog összeidegződni a bal meg a jobb agyfélteke, már is ott a diszlexia, diszgráfia. Újabb szakértőket tudunk eltartani, és ez mindenne így van. Nézzétek meg, én nem bántom ezt a mai világot, de nézzétek meg, régen a parasztnak elemi érdeke volt, hogy megvédje a földet. Nem kellettek nemzeti parkok, semmi nem kellett. A paraszt védte a földet. A paraszt, az ember felnevelte az utódját a legjobb szintű tudása szerint, és működött a világ. Ma meg mindenben megakadályoz. És ez így van a mezőgazdaságban is. Tehát én inkább azokat az alapelveket szeretném elmondani, amiből egy valódi kertet tudok csinálni. Jó? És innen kezdjük. Tehát nézzük végig azokat a dolgokat, amik működővé teszik a kertet. Akár egy ilyen 1 hektáros Anasztázia kertet. Az első ilyen, az a nevelő. Tehát egyre inkább úgy látom, hogy nem, tehát itt is volt arról szó, hogy ha lehet, akkor nem etszünk. Ha lehet, akkor ne gyomláljunk. Milyen jogon válogatom én ki, hogy mi a hasznos, mi a nem hasznos. És utána csodálkozom, hogy nem működik, minden élelmiszer ellenünk fog fordulni. Mindenki már gyakorlatilag gluténérzékeny, lisztérzékeny. A gabona volt az első, ami ellenünk fordult, mert ott volt a legnagyobb ilyen monokultúrás valami. Ma nem látok egy gabona táblával pipacsot vagy búzavirágot, mint régen. Mert már rég kivegyszerezték. Azok nem véletlenül voltak ott. Az ember hülyeségét próbálja korrigálni a természet. Tehát ha lehet, akkor ne ölj, ne permetrezzél. Ne döntsd el, hogy mi a kártevő, mi nem. Hány ilyen volt már, hogy kártevőnek nyilvánították, azt 10 év múlva kiderült, hogy hát mégse kártevő, hanem az a leghasznosabb. A második ilyen, az a biotömeg. Tehát azt kell csinálni, hogy azon az adott földön, amit az Isten neked adott, és te gondokolhatod, nem birtokolhatod, gondokolhatod, azon legtöbb élőlénynek adjál helyet. Értitek? Tehát ezért nem jó a szép zöld gyep, meg a kerti törpe. Az nem biotömeg. Tehát ennyi biotömeged van. Nézd meg egy erdőt. Tehát nyilván, hogy miután Kárpát-medencének az ősnövényzete az erdő, valamilyen erdőszerűséget kell kialakítsál a saját kis birtokodon is. Tehát igenis legyen ott gyümölcsfa, legyen ott egy vegyes faállomány. Tehát minél több életnek helye van. A harmadik ilyen pont az a biodiverzitás. Ez tulajdonképpen sokszínűséget jelenti. Tehát a természet az nem szereti a monokultúrát, és azonnal elkezdi korrigálni az ember hülyeségét. Tehát ha te monokultúrát ültetsz, akkor mindig ott lesz a gyomnyomás, és állandóan küzdened kell. És állandóan vegyszerezhetsz, kapálhatsz. És én nem tudom, régen nem így nézett ki egy magyar kert. Hogy szép barna föld, ez a német stílus, ez nem a miénk, ez honnan jött be? Szép, így is
elválólag, így is elválólag, ez a mai világ, ez a szűz, nem ilyenek voltunk. A magyar kertek azok egy burjánzó dzsungel volt, hát emlékszem a saját gyerekkoromban, eszembe nem jutott az embereknek kapálni. Most meg mint a biorobot, ez sajnos a kapás kultúrából jön, ami tönkretette a parasságot. Rá tukmálták a parasságra, nehogy azt higgyétek, hogy akkor nem volt ilyen genezis műtrágya, meg ilyen vetőmag, meg olyan GMO cucc, minden korszaknak megvan ez, amiben hűítik az embereket. És akkor is volt ilyen, és sajnos az emberek beleszálltak ebbe a kapás kultúrába, és ezt tette tönkre a parasságot. Egy normális parasság az úgy működik, hogy a paraszt az negyed óránként más csinál. Nem unja meg, mert egyszer tehenet fej, egyszer ganajozik, egyszer ültetget, egyszer metsz, egyszer izé, de ha monokultúrád van, akkor nem így működik. Akkor úgy működik, hogy reggel beállsz a sorba, és este kiállsz ugyanabban a sor kukoricával. És tönkre megy az életed, mert az embert nem erre tervezték, az ember az nem gép. Tehát a biodiverzitásra oda kell figyelni, ennek a régi példája az úgynevezett 3 nővér volt, és mindenki ismeri, ez a bab, tök, kukorica. Mi a durva ebben a rendszerben? Ma ilyen krimi szemléletünk van, hogy ezek egymás elől el fogják szívni a táplálékot, de ez csak az emberre jellemző. A hülye ember versenyez, a természet nem versenyez, a természet együttműködik. Tehát egymást fogják segíteni, és nézd meg, miből lehet ezt lemérni. Abból, hogy egy ilyen 3-as együttvetésből, vagy együttültetésből annyi kukorica származik, mint egy hektár kukoricáról, vagy majdnem annyi, egy kicsit kevesebb, annyi tök, mint egy hektár tökről, és annyi bab, mint egy hektár bab. De 1 hektárról veszel le 3 hektár. Ez nem jó. Ez nem jó, ez nem elég. Több, ugye? Még több. Ugye megkérdezték a Rothschildot, világ leggazdagabb emberét, hogy mit tenné boldoggá. Még több pénz. Ebbe az irányban nincs tovább. Viszont ha te csinálsz egy paradicsomi állapotot, pontosan a biodiverzitásra, érted? Ha te sokféle magot szórsz el, tehát nem eszed szépen kis sorokba, vonalzóval, és akkor elsorok egy sor petrezselyem, egy sor ezt felejtsd el. Mindent szedjél össze egy kis tálkába, jól kutyult meg a szórt szét. Majd a természet eldönti, hogy mivel érzi jól magát, nem kellnek növénypárosítások se. Felejtsétek el. Egyet ne felejtsetek el, van egy nagyon fontos mondás, hogy minél egyszerűbb valami, annál maradandóbb, és ami a legegyszerűbb, az örök. És pontosan ezért nem működik az életünk, mert kurvára elbonyolított. Nagyon elbonyolított. Miért kell az elektromos orszőztejtő? Mondjátok már meg, hogy mi a szarnak kell. Meg olyan dolgokat csinál az ember, hogy komolyan volt egy falu bolondja, abban a faluban születtem, és minden éjjel bezörgött egy baltával az ablakokon, hogy emberek, bolond a helyzet, roppant módon kell vigyázni. Annyiszor bennem van ez a mondat, hogy ez egy teljesen agyament világ. Amiket csinálunk, na mindegy, szóval a biodiverzitás ezért kell figyelni, és ez egy zseniális módszer arra, hogy ne legyen gyomnyomás. Jó, a negyedik, az a legalább 3 szint. 3 szint. Tehát olyan növényzeti rendszereket csinálj, hogy legalább 3 szint legyen. Ez miért fontos? Mert ez a gyökérzetére is igaz. Tehát ami magas, annak mélyre megy a gyökere. Érted? Onnan felszívja a középmagas növényeknek, azok meg felszívják az alacsony növényeknek. Ennyi. Tehát ez a babtök, kukorica, ebben is megvan 3 szint. De ezt te úgy ülteted, hogy vannak gyümölcsfáj. Ott a gyümölcsfáknak alatt szépen ott van a málna, a rigiszdi, a mit tudom én micsoda, van még egy szinted, és utána jöhet a saláta, meg az összes ilyen nyúltáp jöhet alá. Érted? És tökéletesen fog működni. Az 5. ilyen az a talajtakarás. Talajtakarásnál mi a fontos? Amit ma csinálunk ezekkel a szántásokkal, tehát 2 hülyeséget csinál a mai ember. A legnagyobb hülyeség a szántás, a második legnagyobb hülyeség pedig az, hogy 1-2 hónapig van növény azon a földön. Utána legyomírtózzák, kirotálják, stb. Mert az EU ezt várja el, mert parlagfűbírság. Ez olyan, mint amikor több ezer éves mesdjéket kivágatnak a parasztokkal, emiatt a EU-s támogatási rendszer miatt,
És most meg ilyen agrárerdészeti rendszereket fognak csinálni. De egy 1000 éves rendszert nem fogsz pótolni 10 év alatt. Egy több ezer éves együttműködő rendszert, ami az utolsó menedéke az élővilágnak, az állatnak, mindennek, azt nem fogsz 5 perc alatt rendbe hozni. És ez a baj a mai világgal. Probléma, fenntartó, problémakezelés. Érted? És ugye ez a zöldítés, hát egy agyrém az egész. Hát régen itt például ezen a környéken láttam, hogy tarlórépát vetettek a izére, meg ilyen másodvetések voltak, sőt harmadvetések voltak. Egyfolytában a föld fedve volt. Na most akkor még egy pár dolgot a szántásról, meg ez egy tragédia. Én nem tudom, hogy találta ki az emberiség, de ezt nagyon kellett volna lőni, hogy találta. Úgy képzeljétek el, fölül van egy olyan sáv, aminek a lételeme az oxigén. Tehát oxigén nélkül elpusztul. És alul van egy olyan sáv, aminek meg nem kell oxigén, mert teljesen más kémiai folyamatok alapján bontja a kőzetet. Na most erre a természet mindent kitalál, hogy tudja oxigénhez juttatni ezt a réteget. Tehát itt van a vakond, a giliszta, a pocok, mit tudom, tehát egy hihetetlen, hatalmas szellőztető rendszer van, hogy minden oxigénhez jusson. És ez évek, vagy évtizedek, amíg rendesen képül. Gondoljátok el, egy gilisztának a járata 1-1,5 méter mélyre lemegy. És szellőzteti a talajt. És hordja le ugye egész, ha jól csinálod meg a rendszert, tehát mondjuk mulcsolsz, takarod a felszínt, ugye az erdő mulcsolja magát, ugye? Tehát, hogy leullik az avar, az egy hőszigetelő réteg, és alatta nincs fagy. Egész évben mászkálnak a dászkák, vagy a giliszták, vagy a többi szinten. Na most lent pedig olyan folyamatok vannak, olyan baktériumok, meg egyebek, amik levegő nélkül bontják a kőzeteket és készítik elő. És ez egy hihetetlen rendszer, ezt most kezdik megismerni. És ez a nagy pofájú tudomány, mi már mindent ismerünk. Gondoljátok el, hogy ilyenek vannak a természetben, azt hiszi az ember, hogy itt a gyökér csúcs, ugye, gyökér szőr, és kész vége a rendszernek, de nincs vége a rendszernek, innen kezdődik az élet. Gondoljátok el, hogy itt tele van ilyen hatalmas gombahálózat. És ennek a gombahálózat, ez megint egy együttműködő rendszert csinál. Azt csinálja, hogy kiadja a növény a parancsot, hogy nekem mondjuk rész kell, tök mindegy, szelén. És 3 perc alatt ott van a gyökérnél a szelén, a gombák odaviszik, és cserébe kapnak egy kis cukros vizet. Ilyen szintű együttműködés. Na most amikor te szántasz, ezt minden évben tönkreteszed. Minden egyes évben mindennek újra kell épülnie. Tehát bekerül ide, hol lett a fekete? Bekerül ide, tehát a szántásnál mi van? Van egy ilyen szar, ami összekeveri az egészet. Tehát ezt lefordítja, tehát ez el fog pusztulni, egyszerűen megfullad. És ez pedig kikerül a felszínre. Kikerül a felszínre, és elég, értitek? Elég. És ebben hatalmas szénkészletek vannak, és ez ég el minden évben, mennek tönkre a talajaink, fehérek a talajok. Nézzétek meg, én ahol lakom, Monor környékén hófehér a talaj. Hófehér. Ezek valaha gyönyörű barna talajok voltak, amíg a hülye, nem mondom, hogy paraszt, mert a parasztot azt ne használjuk szitokszóként. Ez a hülye gépész vegyész, aki ül az MTV-be vagy John Deere-ba, ez minden évben tönkreteszi és összeborod. És ettől van a globális felmelegedés. Gondoljátok el, ebben is úgy mellé nyúlnak a tudósok, nem a kocsiktól. Hát számoljátok ki egyszer, számoljátok 10 milliárd autóval, és azzal, hogy ilyen nappal megy. Az nem tud annyi szenet a légkörbe juttatni, mint amit a mezőgazdaság juttat ezzel a teljesen elcseszett agyament dologgal. És gondold el, és azt már durva, mert ugye most már tudósok is látják, hogy ez így nem tartható ez az elmélet, megjelent az újabb elmélet, tehát nincs gond, a tehén finktól van a globális felmelegedés. És ez komolyan így a pofánkban van a tehén fint, és ne egyél hamburgert, mert akkor hozzájárulsz a globális felmelegedéshez. Ilyeneket hallok gyönyörű fiatal lányoktól, hát én nem fogok gyereket vállalni, mert az a környezetet szennyezne. Hát bazd meg, érted? Ha már idáig eljut egy nő, gondoljátok el, ha már idáig el vannak hűítve a leendő anyáik, és csodálkozunk a migránsokon. Érted? Ha
a Kárpát-medencét nem fogják teleszülni a mi asszonyaink, akkor majd jönnek az arabok és teleszülik. Ne félj! És pontosan ezek miatt a hülye elméletek. És nem veszitek észre, hogy ezeket kívülről tolják be. Ez nehogy azt hitte, hogy épkézláb paraszt, józan parasztész, ugye hallottátok meg ezt a kifejezést. Ez két dolog kell. Az, hogy legyenek újra parasztok, legyenek olyan emberek, ugye emlékeztek a keresztre, a körosztra. El vagyunk szállva, földeljük le magunkat, kezdjünk el újra földdel foglalkozni. Kezdjük el újra letérdelni az anyaföldön, megfogni, megsimogatni. Nők, az anyák egy lényegűek vele. Ha valami bajotok van, feküdjetek le a földre és meggyógyulj. Ennyi. Nem rohangászok az újabb és újabb szarok. És ez lenne a lényeg, hogy ezt újra felfedezni, ezt a csodát, ami van a kertekben. És figyeljétek, szerintetek a Mercedes gyár fogja virágoztatni Magyarországot? Gondolkodjunk már Béláján. Fel szeretnénk virágoztatni az országot, igaz? Mivel lehet? Virágos kertek. Semmi egyébben. A virág az sokkal több, mint amit ma hiszünk róla. A virág az egy csoda. A virág ételteste az önmagában táplálni képes lenni. Tehát van ez a mondás, hogy aki a virágot szereti, rossz ember nem lett. Figyeljetek, ezek a régi mondásaink, ezek több ezer évnek a tapasztalata. Így söpörjük le magunkról, mert hallottuk a legújabb baromságot a tévében. Na, tehát újra kell gondolni ezeket a dolgokat, a kertjeinket. A talajtakarás nagyon fontos, mindent, amit lehet mulcsoljátok. Ugyanazt kell csinálni, mint a természet. Nem kell itt nagy elméleteket kitalálni. Még a parasságra annyit, hogy igen, kell új parasság, és ti lesztek azok. Pontosan ez a városról kimenekülő ember, akinek még viszonylag szűz az agya. Érted? Nem olyan, mint a izé, hogy a apám is így csinálta, hogy békén, azt kapál tovább. De a szép apád nem így csinálta, te szerencsétlen, és az még élt, az még boldog volt. Apád az bele is döglött. Tehát ez az egyik, hogy parasztok legyenek újra, a másik, hogy józan paraszt. És erre nagyon oda kell figyelni a józanságra. És ez nem csak az, hogy ne fetregj a saját hányadékodba részegen, ez néha egy ilyen reszet belefér a dolgba, de az, hogy legyél józan. Legyél józan. Azaz mindig valamit hallasz, gondold át. Menjen át a szűrődön, ne csak automatikusan felteszed, érted? Menjen át a szűrődön, igaz? Jézus mondja, hogy légy tudatos és éber. Ennyi kell a világhoz. Gondolkozz el mindig, hogy mit akarnak éppen átvenni rajtad, mert az élet elviszi. Na, talajtakarás, tehát mulcsolni kell. Gyula Ivánnak a mélymulcsos rendszerére hadd hívjam föl mindenkinek a figyelmét. Van egy ilyen videó, hogy Iván kertje. Iván kertje. Kinek van nagyobb földje, tehát amit gépekkel művel, szánt, stb. Most nagyon őszintén, kinek van nagyobb földje? Figyelitek, egy, kettő. Nem gépekkel, művel. Jó, na de ott is van megoldás, tehát mindenre van megoldás, oda pedig egy másik módszert, a direktvetést szeretném ajánlani. Ez egy olyan dolog, hogy nem fölszántod és nem úgy veted bele a magot, hanem a tarlóba veted, mint ahogy régen is belevetették a tarlóba, mondjuk a tarlórépát. Tehát nem hántod föl, nem piszkálod a talajt, hanem egy arra alkalmas vetőgéppel belehúzod. Na most erről annyit, hogy ennek pedig van egy olyan Kökény Attila. Van egy Kökény, beírjátok, hogy Kökény Attila Magfalva, és ki fog jönni egy nagyon jó előadás erről. Tehát a YouTube egyetemen hál' Istennek már tele vannak jó anyagokkal. Tehát a direktvetésről annyit, hogy Amerikában csináltak egy ilyen felmelegedés térképet, és két olyan folt volt, ahol nem felmelegedett a légkör, hanem visszaült. És keresték az okát, mind a kettőnél az volt, hogy évtizedek óta direktvetéssel művelik. A direktvetés pedig azt csinálja, hogy talajosít, tehát nem elégeti a talajokat, mint a szántás, hanem évente legalább 1-2 centivel nő a talajnak a humusz tartalma, tehát a szén, a szerves tartalma, a szerves anyag tartalma. Ezek az alapszabályok, illetve még egyet lehet használni, ez a szukcesszió. A szukcesszió az azt jelenti, hogy egy adott területen mindig az élővilág, az élet szeretné a legtökéletesebbet létrehozni.
és ezt a folyamatot föl lehet használni. Tehát ezt úgy képzeljétek el, hogy például az őserdőbe, ahol ugye a szukcessziónak a csúcsa, az maga az őserdő, azok a 80 méteres fák. És alatta 50 méteresek, a 30, 10, a 20, az ekkora kis bilimbaszok lenne a földön, tehát az egész rendszer. Na most a benszülöttek ott azt csinálják, hogy ékeket égetnek az erdőben. Tehát tisztásokat égetnek, és a szukcesszió alulról elkezdeni fölépíteni. Most úgy néz ki egy normális erdő, teljesen mindegy, hogy milyen éghajlati van, úgy néz ki, mint egy lencse. Mindig próbálja magát lencse alakúra hozni, pont azért, hogy a szél átfújjon alatta, és ne tudja kiszárítani. Tehát ha elmész az Alföldre, és nincsenek ott erdészek, vagy éppen nem, tehát hogy működhet normálisan az a közösség, akkor az úgy fog kinézni, hogy először fű lesz, itt magas fű lesz, itt cserjék lesznek, itt bokrok lesznek, itt alacsonyabb fák, magas fák, stb. Tehát ez a sorrend. És a természet is ebbe a sorrendbe fogja felújítani azt a léket. Tehát először fűféléket fog odarakni. Tehát jöhetnek bele a gabonák, mert azt támogatja a természet. Azt teljes erővel támogatja, ültes gabonát. Következő évben jön a magas fű, ültetheted a kukoricát. Következő évben jön a cserje. Ültetheted a kávét, a kakaót, értitek? És így, és mindig, tehát különböző idejű cserjéi van, különböző idejű lékeik vannak, és a különböző idejű, tehát van olyan, amit 10 évvel ezelőtt égetett, van olyan, amit 6 évvel, van olyan, amit 2 évvel, és így mindent máshol tud megtermelni. Ezt a rendszert is föl lehet használni, itt úgy kell felhasználni, hogy erdőt szeretne, tehát végállapotként erdőt szeretne Magyarországon minden föld. Tehát ezt föl kell használni, el kell kezdeni fölépíteni az erdőt. És szeretnék még egy módszert elmondani, amit mi használunk, tehát nekem nagyon rossz földjeim vannak, ilyen 2-6 aranykoronás földek, tehát ez a tüzép minőségű falazóhomok, hogyha valaki akarja valahol lakni. Adok egy kis agyagot? Jó. Ha elhozott, szívesen látom. Egyébként nekem az agyag hiányzik nagyon, de figyeljetek, nincs rossz föld. Tehát ezt felejtsétek el, nincs rossz föld, az életnek kell helyet adni, és az élet rendezi magának a körülményeket. Ez egy annyira durva dolog, van egy Alain Savory nevű űrge fönn a YouTube egyetemen ez is. Képzeljétek el, ő például sivatagban, egy olyan sivatagban, hogy fogadást kötött, hogyha valaki hoz neki egy növényt egy napi áronföldre, akkor mit tudom, kap 1000 fontot. És nem hozott, mert nincs. És egy ilyen sivatagban, már nem emlékszem a számra, 5 vagy 10 000 valami irdatlan számú birkát lerakott, és ahelyett, hogy elpusztultak volna a birkák, mi történt? Elkezdett nőni a fű. Értitek? Pont fordítva van, mint ahogy az agyunkban van. A földajának az a feladata és kötelesség, hogy eltartsa a teremtményét. És erre lehet számítani. Na, tehát szumma summarum, gyorsan lerajzolom, hogy kínlódunk. De az a helyzet, hogy mindenki másképp hülye, tehát bármilyen módon lehet csinálni a kertet. Az a lényeg, hogy üljél le, tehát ne elméletezz, ne modellezz, üljél le a seggedre a kertet közepén, vagy akár feküdj ki, és várd meg, hogy mit akar mutatni a kert. Mire akar rávezetni. Ez egy játszótér, ez a Föld nevű bolygó, ez egy játszótér, és azért vagyunk itt, hogy megtanuljuk a teremtést. De nem a Wikipédiából fogjuk megtanulni, higgyétek el, hanem abban, hogy kim vagyunk, abban a teremtett világban, amit az Isten azért rakott elő, hogy használjuk. Gyerekek, én így teremtem. Próbáljátok meg, akár próbáljátok meg felülmúlni, mert még erre is van. Na akkor, hogy néznek ki nála a dolgok? Ilyen 5 és 10 méter közötti távolságra egymástól, tehát hogy 10 méterre legyen, múltsávokat hozok létre. Erre lehet használni bármiféle hulladékot. Mi összeszedtük a faluba régen a komposztáltat hulladékokat. Ma már nem lehet, mert ugye a hulladéktörvény nem engedi, hanem elviszik Kecskemétre, nem is tudom hány kilométer azt tőlünk, 100 fölött, ott komposztálják és visszahozzák jó pénzért. De ez a lényeg, hogy
van, tehát hogy fent tudjuk tartani a problémát, mert akkor ezt értsétek meg, ez az őrület, hogy GDP-vel mérjük a dolgokat, ugye GDP, nőjön a GDP, a csapból ez folyik. Most kurva egyszerű példa, az egyik diákom egyetemista mondta, a Balogh Peti, hogy ha te fogod és innen bemész ebbe a házba az ajtón, az nem jó, mert nem növeli a GDP-t. De az ablakon mész be, érted? Akkor üvegkár van, ki kell jönni a mentőnek, kötszer, stb. Tehát nő a GDP. És Amerika egyik legnagyobb GDP növekedése az volt, amikor elsüllyedt az Exxon Valdez, emlékeztek rá, az a nagy tankhajó, és mit tudom, irdatlan pénzekért szedték össze az olajat. Nőtt a GDP, gyerekek. Szóval ez egy őrület, ez egy agymenés. Na, tehát ilyen múltságok vannak. Miért fontos ez a múltság? Mert egész télen ott van alatta az élet, és hordja le a giliszta, és alakítja át az ászka. Az a lényeg, hogy egy év alatt 2-3 centi talaj, nem talaj, humusz lesz alatta. Na most mi ezekbe ültetjük a fákat, mert nincs vízünk. Nem tudunk öntözni, úgyhogy tegnap egész nap azon vakargattam a fejemet, hogy kaptam Gyulától több száz ilyen csemetét, hogy ezt mivel fogom öntözni, de meg fogom szervezni valahogy, beledögök is. Na az a lényeg, hogy ezekbe a sávokba lehet ültetni, amit el akarunk. Tehát magról is lehet, alá lehet magokat vetni, bele kis szigeteket lehet, fákat lehet beleültetni. Én általában fákat ilyen sorrendzőként ültetem bele, és az övét azt magról vetem, mert az a legjobb, amikor az ember magról vet. És jó bőven, és majd a természet eldönti, hogy hol vetettem jó helyre a magot, milyen magot vetettem, kell-e az neki, nem kell neki. Döbbenetes egyébként a természet. Döbbenetes, tehát egy szuperintelligens valami. Na és akkor ültetek például olyan fákat, Gyulának a gyümölcsfáit is, amiket a régi nemes fákat is bele fog ültetni a múltba, és közé ültetek olyan növényeket, amiknek csak az a dolga, hogy segítsék ezt az egészet. Tehát ez egy takarmány. Tehát akácot, meg nyarat is ültetek, meg mindenfélét, pusztaszélt egyebeket, aminek az a feladata csak, hogy állandóan visszametszem zölden róla a növényeket, a leveleket. Tehát 3-szor egy évben, legalább 3-szor zölden vissza lehet metszeni, és amikor visszametszed, ezek a növények ilyen hajtásokat, araszti hajtásokat fognak űzni. Miért? Azért, mert a természet nem hülye és nem fogja lebontani nitrogénra, foszforra, káliumra, stb. A dolgokat, hanem egyszerűen az életerejét átadja a haldokló növény az élőnek. És ez a lényeg. És itt pedig a következőt lehet csinálni, hát nálam semmi vegetáció nincs, úgyhogy de mindenféle pillangóssal megerősített van. Ide kell kisen hozzá, megint csak. Tehát a legegyszerűbb módszer egy pillanat alatt meg lehet csinálni, és nekem az egyetlen olyan módszer, amiben élve maradnak a fák. Mert nem kell öntözni, mert ez mint egy itatós felszívja a vizet. Szóval nagyon röviden ennyit szerettem volna mondani, tartsuk vissza a vizeket, ez megint egy fontos dolog, tehát a Kárpát-medence mindig negatív vízmérleges volt. Nem mindig, mert régen úgy működött ez a rendszer, hogy a tengerről egy hatalmas szállító szalag hozta a nedvességet. A szállító szalag, ez volt az erdő. Ez volt az erdő, aminek van egy nagyon érdekes tulajdonsága. Ez is érdekes, ugye mi már mindent tudunk, kurva okosak vagyunk, de azért 10 évvel ezelőtt orosz fizikusok fedezték föl, hogy van egy olyan jelenség, amit úgy hívnak, hogy biotikus pumpa. Az pedig az, hogy az erdő mindentől az emberen kívül. Minden élőlény együttműködik ebben a rendszerrel, kivéve az ember. Mert itt állandóan kinek van nagyobb háza, kinek van nagyobb terepjárója, kinek van kocsi, ezt jókor mondom. Ez a Gyula miatt van, nem ilyennel szoktam Gyulára. Na elég az hozzá, hogy le kell állni ezzel a farokméregetéssel. Egy dolog van, hogy vagyok, aki vagyok. És ne foglalkozz azzal, hogy mi pont más, ha te biztos vagy magadba, akkor nem kell x akárhanyas BMW-vel kompenzálnod azt, hogy hülye vagy, meg kicsi vagy így érzed legalábbis belőle. Pucsi az egy tipikus fallikus szimbólum, érted? Hát egy 8 méteres pucsi, annak nagyon kicsi a farka, ennyi. Tehát ne legyen ez a farokmérekedés, az pont akkor, az pont elég ahhoz, akkor még lesz gyereked, most ez
Érted? És mindenre így van. És találjuk meg azt, az örömöt az életbe, ami mindent kompenzál. Higgyétek el, a kocsit is kompenzálja, a mit tudom én itt, az, hogy boldog vagyok, szeretettel csinálom azt, amit csinálom. Jól esik elmenni a kertembe, jól esik a házamban lenni, mert úgy építettem, ahogy én szeretnék élni, nem úgy, ahogy a legújabb divat, meg a gyerekek, 2 millió forint egy konyha bútor. Normális vagy baszki? Értitek? És ilyen dolgokkal megy el az életed. És gondold már, hogy 2 millió forintért mennyit kell gályázzál olyan dolgot, amit utálsz. Hogy akkor 10 percig élvezzed azt otthon, azt a 2 millió szart, amit egy év múlva garantáltan nem fogsz élvezni, mert addigra már elavul. Tehát, ha elfogadtok egy tanácsot, akkor kezdjetek el élni, hogy legyen mit mesélni majd az unokáknak. Jó? Én így szerettem volna mondani, és várom a kérdéseket. Csak két ide. Menjen nyugodtan, akinek dolga van. Jó, nem baj. Hangosan!